Oké. Igen, láttam. Megjelenni. Igen, látom. Még van, akkor megy a felvétel, még van 2 percünk 3 óráig, és akkor Ezt a PPT-t majd valahogy eljutatom neked, én ezt Keynote-ba csinálom, átmentem valahogy PowerPoint-ba. Jó PDF-ben is, hogyha abban könnyebb. Mindegy, csak mondom, ez így 330 mega. Aha. Igen, az elég nagy. Jó, vannak benne itt a végén majd egy kis videó is. Aha. Érdekes, hogy én ilyen összenyomott formában látom most az előadást. Ez ilyen négyzetben van, igen, hogyha az úgy jó neked. Hát én most négyzetben látom. Értem. Jó. Nem tudom miért, valamilyen becsípődésből ilyen alakul nálam ezekkel. Értem. És akkor nem is ez a címe ennek a kampánynak, hogy Nem, ennek a címe környezettudatos építés, kézházak. Kicseréltem benne pár hiát, azért az elején megpróbálok nagyjából egy hasonlítani. Jó. Hallgatók is gyülekeznek, úgy látom. Ez most nincs itt teremben, igazán csak online. Ez csak online van, igen. Ja. Hát vagy online, vagy csak személyes lett volna, és mivel nem tud minden előre eljönni, így aztán az online-t választottuk. Na, akkor most van 3 óra, jó napot kívánok mindenkinek. Köszöntöm a mai előadónkat, dr. Szabó Péter urat. Péter, akkor mindjárt tiéd is a szó, köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm, akkor én el is indítom ezt a mostani előadást, remélem látszik is, meg működik is minden. Igen. Én azt a feladatot kaptam, hogy valahol visszhangzok egyébként, de mindegy. Azt a feladatot kaptam, hogy próbáljak meg a kézházakról, a környezettudatos építésről és alapvetően a fáról is egy kicsit beszélni. Én ezt hadd kezdjem a legelején mindjárt a fával, ugyanis én nekem az a tapasztalatom, hogy az építészek, tervezők, akik még ha fával is foglalkoznak, valahol nagyon-nagyon messze vagyunk, vagy igazából nincs benne a köztudatban, az oktatásban, hogy milyen fákat használunk, a fának milyen jellegzetességei vannak. Egyáltalán mi az, amire nekünk, mint tervezőnek oda kéne figyelni mondjuk egy kézház esetében a fára, milyen faanyagot tudunk választani. Ugye rengeteg fafajta van, az igazság az, hogy itt Magyarországon egyébként éppen átalakuló félben vannak a fajták, hiszen egy globális felmelegedés van, és ugye a déli időjárási viszonyok kezdenek el itt nálunk is egyre inkább elterjedni. Ez azt jelenti, hogy például a fenyők, azok hát ma is már igazából ritkaságnak, vagy ritkábbnak számítanak, de klasszikusan a fenyő, a fenyvesek, a fenyőerdők, azok Magyarországról hát előbb-utóbb szépen el fognak tűnni. És egyre inkább északon, tehát Skandinávia területén az, ahol még egyáltalán a fenyvesekkel, a fenyőkkel majd úgy hosszú távon fogunk tudni találkozni. Illetve más fajták lesznek ez az alap. Tehát Magyarországon ugye itt egy invazív fajként az akác az egy nagyon strapabíró fafajta. Ugye az akácban nem nagyon építünk, de majd mindjárt beszélek róla, hogy miért is, meg milyen nehéz faanyagként felhasználni az akácot. De mondjuk például a csertölgy, akkor alapvetően a lombos fák azok, amelyek Magyarország területén egyre jobban el lesznek terjedve az elkövetkezendő évtizedekben. Tehát, hogyha mondjuk hosszú távra kéne a faanyagokat választani, akkor valószínűleg valami ilyesmi lenne a magyar környezet. Már most is egyébként, hogyha mondjuk a faépítészetről vagy faépítéssel kapcsolatos anyagválasztást kell megtárgyalni, akkor alapvetően az egyik legfontosabb dolog, hogy az a nagyon jó minőségű faanyagokat, azokat ma is külföldről kell, hogy behozzuk sajnos. Tehát nagyon kevés a jó minőségű magyar faanyag. Itt lesznek szövegek is, igazából nem akarom ezeket én most feltétlenül felolvasni, úgyis el lesz mindenki számára érhető ez a PowerPoint is. De az legelső és a legegyszerűbb fenyő vagy faanyag az a jegenyefenyő.
Itt van egy ilyen kis, nagyjából olyan kis sziluett. Az erdei fenyő a következő, ugye ezek hatalmas fá méretűre is meg tudnak nőni, akár 40 méter magasságra is. Ott van egy kis toboz meg a tűlevelekről egy-egy kis kép, hogy nagyjából képbe legyünk, hogyha az erdőbe sétálunk, akkor melyik fenyő az, amivel itt most találkozhatunk. A következő az a vörös fenyő. Ugye ezek közül a fenyők közül a vörös fenyő az, amelyik a legjobb faanyagot adja, majd mindjárt beszélünk róla, hogy ez miért is van így. De a jó minőségű vörös, tehát mondjuk egy skandináv vörösfenyő az sokkal jobb minőségű, mint ami Magyarországon egyáltalán vörösfenyőként nő, hiszen ott sokkal keményebbek a telek, keményebbek a fagyok, sokkal lassabban nőnek a fenyves vagy a fenyőfák, ezért sokkal sűrűbb szerkezetű, évgyűrű szerkezetet fognak fölépíteni. A következő az a tölgyfa, ugye a tölgy is az ő megy gyakorlatilag egy lompullató fafajta. Ugye a vörösfenyő is egy érdekes fenyő, mert ő is lehullatja télen a lombját, tehát gyakorlatilag a jegény és az erdélyfenyő ugye azok, amelyek vöröszöldek. A vörösfenyő is a fenyők közé tartozik, de ugye ő télen lehullatja a tűleveleit, és hát van akkor mondjuk a tölgyfa, lassan nő, de nagyon kemény fája van, akkor ide kerülhet mondjuk az akác, ugye, ami megint csak egy nagyon kemény fafajhoz tartozik, és vegyünk mondjuk egy külföldi fa fajtát, mondjuk legyen ez a bankirály, ami hát mondjuk ilyen teraszburkolatok, alapvetően kültéri burkolatoknak, meg kültéri használatos különböző hajó fedélzeteket, meg egyebeket készítenek belőle. Most, hogyha a faanyagokat most rendben van, hogy itt felvetítettem most gyakorlatilag 6 különböző Magyarországon is elérhető, bár ugye ez az egzotikus fafajta végén ez nem létezik Magyarországon, csak gyakorlatilag be lehet szerezni. Nagyjából azt lehet mondani, hogy ha fából kéne építeni, akkor valami ilyesmi. Tehát nem építünk gyümölcsfákból, tehát cseresznyéből, dióból. Ugye ezek annyira értékes fák, és annyira kevés van belőlük, hogy amikor ezeket felhasználjuk, akkor ezek inkább a bútor vagy tárgyak, különböző kis egyszerű tárgyak vagy bútorokként jelennek meg. A bükkfa is például, abból viszonylag sok van Magyarországon, az a tölggyel van valamilyen módon kapcsolatban, de térjünk rá egy picit arra, hogy hogyan is néz ki egy fa, hogyan épül föl, tehát hogy mi az, amit nekünk egyáltalán, mint faanyaggal kapcsolatban figyelembe kéne vennünk. Hát ugye az egyik az, hogy valahogy így néz ki egy fa keresztmetszet, ugye, és annak mindjárt itt kékkel van jelölve egy ilyen nagyon vékony kis réteg, ez a kambium. Ugye gyakorlatilag ez az a réteg, amelyik osztódó sejtekből áll, ez egy nagyon vékony réteg, de ez igazából ez növeszti a fát, tehát kifele és befelé is ez az, ami a fa növekedésért felelős réteg. Ha odébb megyünk, akkor kívül van a háncs, ugye ez a háncs, ez a kéreg és az előbbi említett kambiumnak a köztes állapota. Ugye ezek szállítják a levelekbe szintetizált szerves anyagokat, ez alapvetően a raktározás és a szállításnak, de ez is egy nagyon vékony kis réteg, de biológiailag egy aktív rétegről beszélgetünk. És akkor van a kéreg, ami pedig hát gyakorlatilag ez a külső védelmi zónáját adja ezeknek a különböző faanyagoknak. Ez már nem élő, ugye ez gyakorlatilag egy ilyen elpusztult, meg elfásult szállításra nagyon-nagyon minimálisan működő bármi réteg, tehát ez egy kiszáradt réteg, ami alapvetően a fa védelmét szolgálja. És akkor, hogyha elkezdünk befelé menni a fa rétegeit megvizsgálja, akkor vannak ezek az úgynevezett pászták, ezek a korai és a késői pászta. Ugye ezek egyszerű megfogalmazva, hogy ezek az évgyűrűk gyakorlatilag. Ez azt jelenti, hogy hát ez nem egészen úgy van, hogy itt inkább az évszakok szerint inkább a tavaszi, vagy korai pászta, ugye ez tavasszal, ez most kezd el, hogy most ugye jó meleg van, ez azt jelenti, hogy ez kezd igazából aktívvá válni, ez nő. Ez egy nagyon széles, gyorsan növő, mivel gyorsan nő, ez azt jelenti, hogy viszonylag ritka anyagú, tehát nem túl kemény, nem túl tömör, nagy, üres, lukacsos sejtek vannak benne, alapvetően tényleg azról szolgál, hogy minél jobban, tehát ez adja a méretét, emiatt lesz nagyobb a fa, és igazából ez a szállításnak és a tápanyag felvételnek az elsődleges forrás. Ez egy ilyen lazább szövetekből álló réteg. És akkor van a kései pászta, vagy késői pászta, ugye ez hát őszi vagy kései, ugye ez nyáron létrejött, ez egy sokkal tömörebb valami. Ugye itt ez gyakorlatilag ez inkább már ebben nem a szállítás, hanem inkább
a szilárdítás az, ami itt sokkal fontosabb. Ez egy nagyon sűrű, ugye ezt látjuk a fában, hogyha kettévágunk egy fát, akkor lehet látni gyakorlatilag ezeket az kvázi évgyűrűket, és ugye ezeket lehet szépen megszámolni. Most egy évgyűrű az tulajdonképpen ennek a két pásztának az összességét jelenti. Most, ha egy fa nagyon-nagyon gyorsan nő, akkor ez azt jelenti, hogy ezek nagy méretűek lesznek, ezek az évgyűrűk, tehát ezek szélesek lesznek. Ez azzal is jár, hogy ez a fa egy viszonylag rossz minőségű, nem túl tömör, nem túl teherbíró, nagy lukacsok vannak benne, tehát igazából, hogyha egy fa nagyon gyorsan nő, akkor az nekünk, az építőipar számára persze alapanyagként, ugye nagy mennyiség alapanyag áll rendelkezésre, de nem nagyon hasznos, nem tudunk belőle komoly tartószerkezeteket építeni például. Ha sokáig van hideg, vagy nehezebben, tehát tényleg lassabban növő fafajokról beszélgetünk, akkor ezek az évgyűrűk, ezek sokkal keskenyebbek, ennek következtében sokkal tömörebb, sokkal masszívabb, sokkal tartósabb faanyagot fogunk kapni. Például egy nyárfa az elég gyorsan nő, és ebből következően egy nagyon puha, könnyen megmunkálható fát fog eredményezni, de nem nagyon tudunk vele mit kezdeni. Tehát ez egy rossz minőségű fenyő tulajdonképpen, amit kapunk. Rengeteg van Magyarországon belőle, tehát mindenképpen kell vele foglalkozni, hogy hogyan lehet mondjuk a nyárfát felhasználni. Tehát a fenyőhöz, a fenyő alsó régióiban valahol azzal egyenértékben lehet nagyjából felhasználni. De ugye az egy nagyon gyorsan növő fafa ilyen szempontból. Akkor van a geszt, ugye a geszt ez a fának ez a középső része, ami ez a fa növekedése során a belül elhelyezkedő évgyűrűk. Ugye ebben nagyon sok minden van, lignin, gumi, csersav, festékanyag, ásványi anyag, és ugye az, hogy mekkora egy faanyagban a geszt, ez gyakorlatilag ez egy elég fontos kérdés, mert ez fafajtól például függ. És akkor van a sziács, a geszt és a kéreg között gyakorlatilag, ez megint nem minden faanyagra jellemző, de ez is egy faanyagonként egyértelmű, hogy ez most egy széles, színében eltérhet, méretében, alakjában, tehát ez egy elég markánsan megjelenő, hogy akkor most ez a sziács és a geszt az hogyan és milyen módon lehet ezt megtalálni. És hát akkor van például mondjuk a fa középső részén van a bél, ami ugye alapvetően a faanyag energia, vagy növény, víz és tápanyag szállításában, akkor ami a sejtekhez eljutatja, ugye nem csak a függőleges irányba, hanem ugye a vízszintesen is gyakorlatilag, hát illetve és el kell valahogy juttatni a tápanyagot, tehát mondjuk a bélsugarak, azok ezt a célt szolgálják. Ha most kiveszünk ebből a faanyagból egy kis keresztmetszetet, és azt megvizsgáljuk, akkor ugye lehet sugár, húr és keresztmetszetről beszélgetni, és akkor valahogy így néz ki egy faanyagnak egy ilyen fölnagyított sejtszerkezete. Ugye az első ránézésre ezek nagyjából hasonlítanak mondjuk egy fenyőnek vagy egy lombos fának a sejtszerkezete, de hogyha itt elkezdjük megnézni, akkor itt az ilyen különböző szállító sejtek például azok valahogy így néznek ki. Itt ez egy kicsit másképp néz ki a kettőnél, tehát ez egy hosszirányú, elterjedt, nagyjából hasonló sejtes szerkezet ez, ami itt kialakul. Ugyanez igaz a bélsugarakra is, mind a két sejttípusban megtalálhatók ezek a bélsugarak. És akkor vannak ezek az úgynevezett udvaros gödörke nevezetű valami, ami ugye a különböző függőlegesen futó sejtek között adja meg az átjárási lehetőséget. És akkor ami például már nincsen a fenyőfák között, hanem alapvetően ez a lombos fákra jellemző, ez mondjuk ezek az edény és vermes gödörke nevezetű valami. Ugye ezek sokkal nagyobb méretűek, ezek vannak olyan faanyagok, amiket, hogyha az ember kettévág egy ilyen ágat, akkor ott már akár szabad szemmel is meg lehet figyelni, ezek nagyobb méretűek, ez természetesen a tápanyag és a nedvesség szállítására szolgál. És ugyanúgy meg lehet nézni azt, hogy a faanyagon belül, tehát sokkal nagyobbak ezek a korai pászta szállító sejtek, amik itt vannak. Ezek jó nagy méretűek tudnak lenni, ezek itt mondjuk a fenyőknél ilyen szép szabályos alakúak lehetnek. Itt mondjuk, ha a másikat nézzük, az mondjuk legyen mondjuk egy tölgy, akkor ezek azért már sokkal sűrűbbek, hiszen egy sokkal sűrűbb faanyagról beszélgetünk, de azok is sokkal nagyobbak, mint a kései pászták, tehát azok már sokkal keskenyebb, sokkal kisebbek bennük a szállító irányú lukak, rések, bármi egyéb, tehát ahol a nedvesség és a tápanyag tud szállítódni. Ugye ezek inkább már valahol a faanyagnak a szilárdításához
kapcsolódnak. És akkor itt ugyanúgy a bélsugár mind a kettőnél megtalálható, a farost, ugye, ami megint csak a szilárdításával van kapcsolatban. És hát akkor, ha megnézzünk mondjuk egy ilyet, ez csak azért érdekes ez a kép, mert ugye itt ezt Robert Hooke mikrográfia nevezetű könyvéből van kivéve, ugye ő kezdett el egyébként foglalkozni ilyen mikroszkópokkal az ő idejében, indultak el ezek, nagyon gyönyörű mikroszkópok, tehát ilyen nagyon szép grafikákat, részkarcokat meg ilyen készített, tehát érdemes már rákeresni egyébként erre a könyvre. Ugye ő az a Hooke, aki a Hooke törvény is köszönhető neki, ő egy polihisztor volt abban az időben, de többek között ugye ő figyelte meg a növényekben látható ilyen kis különböző sejtecskéket, és hát ezeket ugye úgy tapasztalta, hogy ezek hasonlítanak mondjuk például a szerzeteseknek a kis cellácskáikra, és hát innen nevezte el, ugye cell, sejt, az angol elnevezés az ebből adódik, és ezt ő hozta ugye létre. Hát, hogy miért ez egy parafa, hogy miért pont parafa volt neki az asztalán, az ugye ezt mindenki ki tudja találni, de hát ő azt kezdte el először vizsgálni, és azoknak nézte meg a metszeteit. Na most, ha megnézzük ezeket a mikroszkópos felvételeket, akkor mondjuk a jegenyefenyőnek valami ilyesmi a sejt szerkezete. Ugye ott lehet látni, hogy 10 mikrométer, a nanométer, az mű. Hát ott lehet látni, hogy mennyi 1 milliméter gyakorlatilag ebben a rendszerben. Tehát ugye azért az 1 milliméter az itt elég, tehát ezek a sejtek ezek nem láthatók természetesen, tehát ezeket csak valamilyen nagyítóval tudom megnézni. Ha megnézem az erdei fenyőjét, az már egy kicsit kevésbé szabályos rendszerű. Ugye a jegenyefenyő az egy nagyon könnyen fűrészelhető, nagyon szép faanyag, nagyon könnyű megmunkálni, és nagyon szeretik a vele való dolgozást mondjuk az asztalosok, ácsok. Az erdei fenyő az sokkal kevésbé jó fenyőanyag. Nem azért, mert a szerkezete nem lenne jó, hanem azért, mert van benne gyantajárat. Ez azt jelenti, hogy amikor az ember elvágja, akkor ugye egy ilyen ragacsos valami, ami teljesen tönkreteszi a fűrészt, nehezen megmunkálható, kifolyik, minden rátapad, tehát ez egy marha macerássá változott. Viszont a gyanta az azért van ezekben a fenyőanyagokban, mert ez a védelmét szolgálja a fának, tehát gyakorlatilag a gyanta, egy ilyen gyantás fa, az sokkal inkább ellenáll mindenfajta gombának, kórokozónak, rovarnak, ami mondjuk meg akarja enni. A jegenyefenyő ilyen szempontból szinte semmilyen ellenállással nem rendelkezik, tehát ez egy sokkal könnyebben elpusztul a természetben, hogyha ugye elszárad, megeszik a különböző gombák, megeszik a rovarok. Ha megyünk egyel odébb, akkor mondjuk a vörösfenyő. A vörösfenyőben is természetesen megtalálhatók ezek a gyantajáratok, bár kisebbek ezek a gyantajáratok, de ugyanúgy megtalálhatók benne. Viszont sokkal sűrűbb szerkezetű anyagról beszélünk. A vörösfenyő a fenyők közül az, amelyiket általában a kültéren szoktuk használni. Tehát, hogyha nekem egy kültéri faburkolatra, vagy egy kültéri teraszburkolatra, vagy egy bútorra, vagy bármi ilyesmire van szükségem, akkor hogyha a fenyőket kell megvizsgálni, akkor a vörösfenyő az, ami egyedül alkalmas arra, hogy mondjuk egy ilyen kültéri faanyagként felhasználjam az építkezésen. A következő faanyag az már ugye itt a lombosfák felé mentünk, ez a tölgyfa. A tölgyfa az egy nagyon-nagyon, ugye lehet látni a sejt szerkezetét, hogy az már a vörösfenyőhöz képest is sokkal-sokkal sűrűbb szerkezetű, persze ebből következően nehezebb faanyagról beszélünk. Ugye ugyanilyen lenne nagyjából a képe, hogyha én egy bükköt néznék meg, tehát egy bükkfa körülbelül hasonló sejtszerkezetet mutatna. Az igazán nagy különbség az, hogy a tölgyfában nem gyanta van, hanem ott egy csersav tartalma van a tölgyfának, és ez a csersav az, ami gyakorlatilag ezt a fajta biológiai védelmet adja. Tehát a tölgyfa is alkalmas arra, hogy kültéren használjuk, csak hát a vörösfenyőhöz képest ez egy sokkal nehezebb, sokkal drágább faanyag egyébként. Az akác, hogyha megnézzük a sejtszerkezetét, talán még azt lehet mondani, hogy sokkal még sűrűbb, még keményebb fa, de nagyon kemény, Magyarországon az egyik legkeményebb faanyag az akác. Ráadásul az akác, ahogy egyre öregszik, és a felhagyott ilyen sejtjáratokban gyakorlatilag ezekben a tiliszekbe, különböző ilyen kősejtek. Ez kicsit olyan, mint ami a körtében meg lehet találni, ezek az ilyen nagyon kemény kis picike kis sejtecskék, amit tényleg olyan, mint a kő lenne benne. Ugye ez megint az a probléma, ez megint a védelmét szolgálja, tehát ugye ez egyfajta mechanikai védelem is egyben, és hát ugye ezt nehéz megrágni, nem nagyon szeretik ezt a mindenféle rovarok, meg gombák, meg egyebek.
Tehát gyakorlatilag az akácfa az is egy kültéri fának nagyon jól minősíthető faanyag, tehát nagyon jól lehetne belőle építkezni. A probléma az, hogy olyan minőségű fa, ami mondjuk hatalmas nagy gerendákra és építőipariban használható. Tehát inkább azt lehet mondani, hogy ez egy kicsi méretű, kicsit göcsörtös, kicsit sok probléma van vele, és nagyon nehéz megmunkálni. Pont ezek miatt, a kősejtek miatt ezt gyakorlatilag ezt a faanyagot hát tönkreteszi a fűrészeket, a fúrókat, bármi ilyesmit. A bankirály ez egy trópusi faanyag, hogyha megnézzük, ennek szinte alig vannak ilyen szállító sejt rései meg lukai, tehát ez egy hihetetlenül tömör fa. Ebből következően nagyon ellenálló faanyagról beszélünk, tehát ez is egy kültéren használható, nagyon jó minőségű faanyag ilyen szempontból. Tehát ugye itt lehet látni, hogy a hazai fajokhoz képest, vagy fafajokhoz képest, hát ha már csak a sűrűségét, vagy a sejt szerkezetét nézzük, akkor sokkal sűrűbb szerkezetű valamit kapunk. Na most ezt próbáljuk meg megfogalmazni, hogy akkor ez mit is jelent. Hát ugye ez azt jelenti, hogy nézzük meg mondjuk a hajlító szilárdságát ezeknek a faanyagoknak. Hát itt van az, hogy ha valaki akarja, akkor ez most 200 megapaszkál, az lesz a 100%, de igazából ez nem érdekes, csak összehasonlításként érdemes ezeket összerakni. Tehát ha megnézzük, hogy a jegenyefenyőhöz képest mondjuk az akác vagy a bankirály, hát azok már megduplázzák gyakorlatilag a hajlító szilárdságát. Tehát egy sokkal szilárdabb faanyagról beszélhetünk. Ha megnézzük a következőt, az mondjuk a nyomószilárdság. A nyomószilárdság is egyértelműen, ugye hát egy sűrűbb, tömörebb faanyagnak sokkal nagyobb a nyomószilárdsága, mint egy puha, nagy sejtszerkezetű fának. A következő a húzószilárdság. Itt ugye olyan hatalmas nagy különbségek azért nincsenek, de hát itt is például itt mondjuk az akác teljesít az egyik legjobban. Akkor a következő az a rugalmassági modulusz, utána meg lehet nézni a sűrűséget, hát itt azért ez nagyon látványos. Tehát, hogyha megnézzük azt, hogy mondjuk a sima jegenyefenyőhöz képest a vörösfenyő is már sokkal sűrűbb, ahhoz képest a tölgy, akkor gyakorlatilag az akác az még sokkal sűrűbb, és hát a bankirály, ez mondjuk látszik is a sejt szerkezetén, hogy ez egy sokkal sűrűbb szerkezetű valami. Na most a faanyagok védekezési szempontjából azonban nem csak a sűrűség az, ami igazából számít, hanem hát ezt a legegyszerűbben úgy lehet megfogalmazni, ez a totálfenol tartalom. Ez egy milligramba, ez gyakorlatilag az a fajta anyag, ami a gombák és mindenféle rovarok ellen termel a növény. Ugye lehet látni, hogy a jegenyefenyőnek ez szinte semmilyen ilyenje nincsen, tehát ez ilyen 10% ez az anyag. És az erdei fenyő sem produkál sokkal jobbat, ugye a vörös fenyő az viszont már igen, tehát azért lehet gyakorlatilag kültéren használni. Ugye a fenyőkben alapvetően a gyanta az, ami ezt a totálfenol tartalmat tartalmazza. A tölgyfánál a csersav, tehát a csersav, lehet látni, hogy ez egy milyen mennyiségű. Az akácnál nem a csersav, hanem ez a tiliszekbe ez a terítődő rubina, vagy valami ilyesmi, nem fog eszembe jutni a neve, hál' Istennek. Tehát gyakorlatilag ez adja ennek az egésznek a védekezését, és hát valamilyen hasonló, nem tudom milyen anyag van egyébként, valamilyen csersav féleség van a bankirályban is, de érdemes megnézni, hogy mondjuk ha akár az akáchoz képest is, hát majdnem, tudom én, 1/3 több a védekező képessége. Tehát, hogyha az a kérdés, hogy milyen faanyagot lehet használni az építőiparban, milyen fákat kéne használni, akkor hát egyrészt mire akarjuk használni? Nagyon jó kérdés, hogy kültér vagy beltéri használatra használjuk. Mert mondjuk a tölgyfával hasonló paramétereket tudna statikai szempontokban mondjuk a bükk, de a bükknek semmilyen védekező része nincsen, tehát ez a mostani látható ilyen kék csík, ez nagyon pici lenne a bükkfa esetében. Ez azt jelenti, hogy a bükkfa az kültéren egyáltalán nem használható, viszont beltéren egy nagyon jó minőségű, nagyon szép, erezetű, nagyon egységes fát eredményező valami, és az egy gyönyörűen lehet használni a beltérben. Most ez az egyik lehetőség, hogy akkor a faanyagokat, hát persze az ár, mire akarom használni, és van még egy érdekesség, az, hogy ha már vesszük mondjuk a jegenyefenyőt, és megnézzük azt, hogy ez olyan, mint hogy ilyen hatalmas nagy szívószálak lennének egymáshoz drótozva gyakorlatilag, viszont ez azt is jelenti, hogy ez a fa, ez akár valamilyen vegyi anyaggal telíthető is. Tehát én ezt tudom akár valamilyen gombaölőszerrel, vagy tudom ezt akár valamilyen tűzvédőszerrel, vagy valamilyen szerrel, ezt tudom telíteni. Tehát modifikálom a fát gyakorlatilag.
nincs természetes védekező anyag benne, de én bele tudok juttatni, és mivel nagy a sejt szerkezete, ezért igazából könnyű belepréselni, vagy akár egyszerűen csak áztatással. Tehát amikor a faanyagnak valamilyen védőkezelését használom, ugye a leggyakrabban a hétköznapi életben ez csak egy egyszerű áztatást jelent, mondjuk egy favédőszeres áztatás, ugye ezeket lehet látni, amikor, mit tudom én, az ácsok beáztatják egy ilyen kis árokba, ami nylon fóliával kibélelnek, és akkor ilyen zöld, meg narancssárga folyadékok vannak benne, ami ugye azért ilyen színűek ezek egyébként, hogy lehessen látni, hogy a faanyaggal be van kenve. És ugye ez egy jó kérdés, hogy az ember ezt elvágja utána mondjuk ezt a szarufát, akkor annak a vágásnak a helyét ugyanúgy ecsettel be kéne kenni. Na most, hogyha ez egyfajta védelmet nyújt, tehát mondjuk egy ilyen fenyő esetében természetesen ez a fajta védelem, ez fogja adni a gombavédelmet, hogy ne pusztuljon el nagyon hamar a faanyag. Sokfajta, és hát akkor itt ez volt a Total Phenol, tehát nagyjából így néz ki ez az ábra. Na most a faanyagok azok tényleg modifikálhatóak, és tényleg lehet őket mindenfélével telíteni. Itt van például, hogy ez milyen szintre juthat. Itt van mondjuk Hollandiában egy híd, mondjuk, fogjuk fel, hogy ez egy híd. Tehát át lehet jutni egyik partról a másikra, de igazából úgy, hogy gyakorlatilag benne megyek a vízbe. Ugye ezt csak úgy tudom elérni, hogy ezt a faanyagot, amit itt felhasználtak, ezt gyakorlatilag teljesen telítették. Ugyanez ez egy viszonylag puhább faanyag, tehát könnyen telíthető faanyag, ami itt van, itt ez egy réteget ragasztott tartót is lehet ebből természetesen csinálni. Ez egy normál teherbírású autópálya hidat lehet készíteni ebből. Itt is teljesen telítve van ez a faanyag. Tehát ez is egy favédőszerrel van természetesen telítve. Tehát itt lehet látni ezeket a rétegeket. Tehát itt van mondjuk például egy ilyen faanyag, egy fakocka, lehet látni a réteges felépítését, és ezt lehet telíteni. Tehát például az akolya nevezetű fa, ez egy teljes keresztmetszetében telített faanyag, könnyen vágható, könnyen megmunkálható, kezelhető, ragasztható, és mivel telíteni lehet egyfajta vegyi anyaggal, ezért gyakorlatilag ez a kültéren is használható faanyagot jelent. Most, ha ugye beszéltünk arról, hogy milyen faanyagokat lehet használni, most ha a faépítészetet nézzük, akkor az egyik ilyen megoldás az, hogy én megpróbálom a faanyagot valamilyen módon úgy átalakítani, hogy az az én igényeimnek megfeleljen. Ugye a másik ilyen átalakítási megoldás az, hogy én a faanyagomat nagyon kisméretű faanyagomban nincsenek nekem 50 cm×50 cm átmérőjű, hatalmas nagy 8 méter hosszúságú gerendáim, de nekem az építkezéshez ilyenekre lenne szükségem, akkor természetesen ezt nekem meg kell oldani, és hát ennek az egyik megoldása az, hogy ragasztott fatartót hozok létre. Ugye ezeket már le tudom vágni ilyen palló méretekre, vagy deszka, vagy palló, ugye sokfajta módon lehetne ennek a vastagságát szabályozni. Persze erre vannak előírások, hogy kell forgatni, hogy ne vetemedjen meg hogy lehet ragasztani, meg milyen ragasztóval lehet ezeket, de ez most ne térjünk erre ki, de hogyha valaki akar ezzel foglalkozni, ennek nagyon komoly szakirodalma van azért. De ebből az a lényeg, hogy ugye ezeket lehet toldani, ezeket a pallókat gyakorlatilag, fűrészfogas toldással lehet ragasztani és toldani, és így tetszőleges hosszúságú keresztmetszetű, tehát a hibás faanyagokat ki tudom ejteni belőle, és ezzel egy olyan terméket hoztam létre, ami méretezhetővé válik. Tehát ez innentől kezdve nincs az a veszély benne, hogy lehet, hogy valahol a fagerendámnak a közepén van egy korhat rész, vagy mi van akkor, hogyha ott meg van repedve. Tehát gyakorlatilag a ragasztott fatartó az azt eredményezi, hogy én egy olyan méretezett alapfa szerkezetet kapok, amiből utána én bármit építkezhetek. Tehát ezt statikusnak oda lehet adni, az egyik gerenda és a másik gerenda, ha ugyanolyan széles, magas, hosszú, stb., akkor ugyanazokat a statikai paramétereket kell, hogy tudja. És persze ezeket minősíteni is kell, ezeket a gerendákat, úgyhogy ez egy minősített faanyag, amivel lehet ma már számolni. Ugye, ha én csak simán kivágok két nagy fát, és csinálok belőle két gerendát, akkor arra semmi garanciám nincsen, hogy ez a két gerenda az hasonló módon fog működni. Még egy ragasztott fatartónál ezt el tudom érni, tehát ez egy méretezhetővé vált. Ugye a mi világunkban, a mostani építészeti, és alapvetően, hogyha fával akarok építkezni, akkor az egyik legfontosabb tulajdonság az, hogy nekem ezt méreteznem kell a faanyagokat, és ahhoz, hogy méretezett faanyagom legyen, ahhoz nekem valamilyen módon szabványosítani kell a fát. Például ez a legegyszerűbb és legjobb bevétel az, hogy én most akkor csinálok egy ragasztott fatartót. De egyébként rengeteg fajta ilyen
faanyag átalakítás van, amiből aztán utána olyan termékeket kapok, amik már méretezhetők, amiknek vannak tulajdonságaik, vastagságaik, rugalmassági modulusok, stb. Tehát minden, amikor én elkezdek a faanyaggal foglalkozni, akkor megpróbálok olyan fa alapanyagokat használni, tehát például az OSB lap az egy ilyen, vagy mondjuk a gipszrost laptok, vagy mondjuk a rétegelt lemezek, vagy mit tudom én, a paralam, az LVL tartó. Tehát ezek azok a típusú fa elemek, amiket utána aztán én tudok gyakorlatilag szabványosan. Ha boltban megveszem ennek a keresztmetszet és a hossz alapján az adott termékeket, akkor én ezt föl tudom használni, és tudom méretezni, és nem kell a faanyagot nekem egyesével bevizsgálnom. De hőszigetelő anyagoknak, fahabok, tehát rengeteg dolgot lehet ma már csinálni a fából. Mondjuk az egyik, ugye a réteget ragasztott tartó, az a gerendák világában hozta meg gyakorlatilag az alapanyagot. Hogyha ugyanezt lapszerkezetekbe gondolkoznék, tehát hogyha mondjuk kártyavár vagy valamilyen hasonló módon, akkor ez a CLT, ez a cross-laminated timber, ez a keresztlaminált faanyag, ami annyiban különbözik, hogy itt rétegekből, egymással elfordított rétegekből gyakorlatilag egy nagy fa táblákat hozok létre, és ugye ezek a ragasztott fatáblák, ezek innentől kezdve ugyanúgy méretezhetőek, nagyon könnyű őket összeszerelni, és ami ugye ez lapszerkezetként működik, ez azt jelenti, hogy a fa építészeti világában ez tud akár falként, akár födémként, akár mondjuk tetőszerkezetként is használható elemmé válni. Ugye itt van mondjuk ezeknek, és akkor hihetetlenül bonyolult ilyen elvasakkal összecsavarozzák ezeket a szerkezeteket. Tehát a CLT ma azt lehet mondani, hogy az egyik legjobban elterjedt ilyen fa építészeti, mondjuk a kézház, könnyűház világában ez egy nagyon könnyen használható anyag. A probléma ebben az természetesen, hogy ez gyakorlatilag tömörfa, tehát ez innentől kezdve ez egy viszonylag drága anyag. Tehát hogyha egy bordavázas szerkezetet alakítunk ki, akkor abban sokkal kevesebb a faanyag. Ugye itt ez viszont sokkal tartósabb, tehát ez mármint úgy értem a tartóságot, hogy statikai szempontból ez egy sokkal merevebb szerkezetet tud eredményezni akár. Ugye ez egy falszerkezet, ez egy falszerkezet, ez azt jelenti, hogy ennek a hőszigetelő képessége nem fog megfelelni a mai előírásoknak és szabványoknak, vagyis nekem ezekre még hőszigetelő anyagokat természetesen kell tennem. Ami az érdekesség, hogy ebből a fajta szerkezetből természetesen nem csak sima családi házas méretű épületeket lehet készíteni, hanem minden további nélkül el lehet ebből készíteni akár emeletes, több emeletes, vagy akár a kvázi felhőkarcolókat is. Tehát itt van például Londonban egy ilyen CLT-ből összeállított faház, ami nagy előnye ennek az, hogy ez egy sokkal könnyebb szerkezet, mint hogyha én ezt valami vasbeton fal szerkezetekből emelném föl, tehát kisebb alapozási igényem van, jól elkészítve gyakorlatilag ezt el lehet készíteni úgy, hogy mondjuk a földrengést, a tűzvédelmet, azokat mind-mind tudja biztosítani. Most az, hogy milyen magas faházakat és hogyan tudom ezt mindenhol az adott országnak a szabályozása fogja meghatározni. Tehát mondjuk például ennek az épületnek, amíg nincsenek burkolatok meg egyebek rajta, tehát ez valahogy így néz ki ebből a CLT rendszerből. Tehát itt lehet látni, hogy azért ennek a rögzítése, tehát ez ugye bedarúzható, és utána ezeket egyszerűen ilyen elvasakkal összecsavarozzák. Tehát nem egy nagyon bonyolult szerkezet, tehát nagyon gyorsan fölépíthetők belőle. Üzemben ugye ezek a CLT lapok kivághatók, az ajtók helye kivágható, és gyakorlatilag összeszerelhető a helyszínen. Egy másik példa hasonló fa szerkezetre, tehát amikor a fáról beszélgetünk, vagy a faépítészetről, akkor nem csak a családi házas méretekben kéne gondolkoznunk, hanem természetesen ez egy sokkal-sokkal nagyobb méretű, akár irodaházakban is. Tehát ahol ma már nem feltétlenül acélban és betonban kell gondolkozni, mint oszlopokban és pillérekben, hanem mondjuk például a faoszlopokba, CLT-be és mindenféle ragasztott fatartókba is. Tehát például ez az épület, amit az előbb kívülről látszott, ez egy ilyen nagy faoszlopos rendszert alkot, ami valahogy így tud megjelenni. Hát ennek az épületnek itt van mondjuk egy csomópontja, tehát lehet látni, hogy CLT adja a födémet, ragasztott fatartó adja az oldalsó gerenda-rendszert, akkor utána ott vannak a faoszlopok benne, amik szintén CLT, tehát nem CLT, tehát szintén ragasztott fatartókból állnak, és hát ez adja ennek az egésznek a szerkezetét, és hát utána nagy, ilyen kvázi üvegfalként, vagy függönyfalként megjelenik az ablakszerkezet. Most az, ami érdekes, az az, hogy ugye ez a tűzvédelmi szabályozás,
Ezt meg kéne néznem, hogy most ez változott, de szerintem a magassági méretek nem változtak. Tehát Magyarországon 14 méter magasságig lehet fa szerkezetű épületet készíteni, de nagyon szigorú a magyar szabályozása a fára vonatkozóan. Ugye lehet látni, hogy nálunk talán csak nem tudom, hogy oroszoknál ez most még éle, de a lényeg az, hogy akkor náluk is ez volt. A finneknél, németeknél egy picit azért ennél lájtosabb, de ha megnézzük, hogy mondjuk az Egyesült Királyságban, Norvégiában vagy Új-Zélandon egyszerűen nincsen korlátozás. Ugye az igazság az, hogy ennek a korlátozásnak ez persze nem azt jelenti, hogy nem kell mindenféle tűzvédő, ilyen spriccelő, különböző telepíteni tűzvédő rendszereket, hanem az az igazság, hogy ott sokkal jobban a tervezőre van bízva. Tehát egy magas épület, hogyha abban minden biztonsági tényezőt figyelembe vettünk, akkor ez természetesen megépíthető. Magyarországon nagyon erősen leszabályozzuk ezeket, és nem építhetőek ezek az épületek. És ez vonatkozik a homlokzatra is, tehát a homlokzati faburkolatokkal is nagyon nehéz bánni, mert az is ugye a tűzterjedés. Tehát ugye ez alapvetően az, hogy egy országban ez a fajta faépítészet és a faszerkezetek tudnak-e terjedni, az például az egyik ilyen rész ez a tűzvédelmi szabályozás. Ugye itt van Ausztriában például 22 méterig lehet faépületeket, Svájcban 6 emeletig, tehát ez egy elég érdekes, hogy ezt mikor fogjuk mi is eljutni erre a szintre. Na most a fa, ugye ez egy jó kérdés, hogy a fa az egyáltalán veszélyes a tűzvédelem szempontjából. Ugye az érdekes, hogy az acél, mondjuk egy vasbeton vagy egy acél szerkezetnél ez képest egy fa az lehet, hogy sokkal inkább ellenáll a tűznek, ugyanis van a tűz esetében a fának van egy beégési sebessége. Ez azt jelenti, hogy mit tudom én, 1 perc alatt 1 millimétert ég be. Hogyha egy ilyen épületnek mondjuk 30 perc, vagy fél millimétert, vagy valami ilyesmi, ugye ez faanyag függő természetesen, ha ez mondjuk 30 percig kell megállnia egy épületnek, akkor ez azt jelenti, hogy ez a beégési sebesség, hát számoljuk azt, hogy mondjuk mit tudom én, fél milliméter, akkor a 30 perc alatt, hát ez összesen, mennyi ez 15, hát mondjuk 1 millimétert számolunk, ugye 2 mm, ha 1 millimétert számolunk, akkor ez 3 centiméter lett. Hogyha ez 2 milliméter a beégési sebessége, akkor ugye az 60 mm lenne, akkor az 6 cm. Visszamenve mondjuk vegyük az egyszerűbbet, akkor legyen 3 cm a beégési sebessége 30 perc alatt. Ha ez 3 centi, akkor én veszek egy gerendát, egy fagerendát, mondjuk kiszámoltam, hogy ez nekem statikailag akkor felelne meg, ha az mondjuk 10 centiszer 30 centis lenne az a gerenda, viszont nekem a tűzvédelem miatt előírtunk még 3 centit, akkor ez azt jelenti, hogy nekem nem 10, hanem 16 cm-es lesz a szélessége, és nem 30 cm lesz a gerenda magassága, hanem 36 cm, hiszen alul is, meg föl is, meg jobbra is, meg balra is rá kell tennem ezt a beégési sebességet. Viszont ez azt jelenti, hogy ha elkezd tehát az épület elkezd égni, a faanyag elkezd égni, ugye egyrészt az a elszenesedett rész, az azért van rajta, hogy ez egy picit meg is gátolja ezt a továbbégést, tehát ez nehezebbé teszi a továbbégést, de a lényeg az, hogy fél óra alatt gyakorlatilag még mindig megmaradt ennek a faszerkezetnek az a statikai érintetlen magja, ami biztosítja azt, hogy ez a szerkezet nem fog összedőlni. Innentől kezdve már csak az a kérdés, hogy az alatt a 30 perc alatt le lehetett-e jutni az épületből. Tehát, hogy megvannak-e a menekülési útvonalok, megvan-e a megfelelő oltóberendezés, tehát össze nem fog dőlni. Egy acélszer, és hát ugye egyrészt, hogyha egy faépület elkezd összedőlni, akkor az előtte nagyon-nagyon elkezd nyikorogni, meg nagyon elkezd ropogni, meg mindenféle hangjelzést ad, és akkor lehet látni, hogy valami nagy baj van. Ugye mindez egy acélszerkezetnél nem ez történik, hanem az acél, amikor elér egy bizonyos hőmérsékletet, akkor abban a pillanatban egy ilyen meglágyul gyakorlatilag, és egy mindenféle előjelzés nélkül ez egyszerűen összedől. Tehát ott nincsenek ilyen beégési sebességek, meg egyebek, tehát ugye gyakorlatilag ezeket különböző vagy burkolattal lehet védeni, vagy pedig valamilyen festékkel, ami mondjuk habosodik a tűzre, és akkor ez egyfajta gátat ad. Ugyanez igaz a vasbeton szerkezetekre is, tehát a vasbeton szerkezeteknél is ugye az benne lévő fém az előbb-utóbb el tud lágyulni, illetve a beton az tulajdonképpen föl tud kvázi szétrobban, vagy szétszakad. Ugye a gipszkartonoknál is van ugye a tűzvédelmi gipszkarton, itt is ugye az van, hogy az nem törik szét, hanem ugye a benne lévő üvegszálak azok gyakorlatilag egybe tartják
gipsz szerkezetet. De ez most nem a tűzvédelemről akar szólni, csak arról, hogy nagyon oda kell figyelni, és nagyon meghatározza azt, hogy milyen szabályozás van egy országban. Mi az, ami még meghatározza a szerkezeteinket? Tehát, hogyha most megnézzük ezt az afrikai kis, nem tudom milyen közösségi háznak a fölépített rendszerét, akkor én most az a feladat, hogy én most ezt tegyük oda egy statikus asztalára, és mondjuk meg neki azt, hogy jó lenne, hogyha méretezni ezeket a oszlop-gerenda kapcsolatokat. Meg hogy az oszlop az most hogyan is van benne, meg hogy mi tartja. Tehát ezek a fajta fa fölépített szerkezetek, ezek természetesen, hát lehet, hogy végesen a módszerrel el lehet képzelni, hogy valamilyen módon én ezt tudom méretezni, de egy ilyen szerkezet szinte méretezhetetlen. Ugye egyrészt annyira, ugye ezek gyakorlatilag nem határozott szerkezetek, tehát innentől kezdve ez egy sokszorosan határozatlan szerkezetként kell méretezni, nem könnyíti meg a hétköznapi életet a mérnököknél. Tehát ugye az egyik kérdés az lenne, hogy hogyan tudom én a szerkezeteimet úgy elkészíteni, hogy azokat méretezhetően tudjam készíteni. Hát ez sem egy méretezhető szerkezet. És hát ugye ezek a különböző borona vagy gerendafalas szerkezetek sem tartoznak egyértelműen a könnyen méretezhető épületek közé. Bár gyönyörűek, ezt hozzá kell tenni, hogy ezek azért gyönyörűek. A japán hagyományos ilyen fakötések és mindenféle japán faszerkezeti, tetőszerkezeti megoldások, ezek nagyon furcsák, érdemes velük foglalkozni, de megint csak azt mondom, hogy nem a mai statikusoknak a ínyére készültek ezek a szerkezetek. Tehát egy ilyet, hogy mi mit tart, és hogy ezt hogy lehet kiszámolni, és hogy mennyire hajlik el, szerintem nagyon nehéz. Ugyanez igaz a fakötésekre is, tehát a japán fakötések azok nagyon kitalált fakötések, és ugye ez egyrészt azt is jelenti, hogy szemben mondjuk a hagyományos európai ácskötésekkel, ahol nagyon sokszor nem minden, tehát mondjuk ezek a japán fakötések, ezek általában nem csak a nyírást, húzást, nyomást, hajlítást, meg mindenféle igénybevételt átadnak, míg a egyszerűbb csomópontok esetében ezek nem feltétlenül vannak így. Hát jó, persze ezek már nem feltétlenül asztalos, ezek nem ács, hanem akár inkább asztalos szempontú rendszerek. A szerencse az, hogy ki lehet találni a faszerkezetek kapcsolására olyan csomópontokat is, amik gyakorlatilag méretezhetőek. Tehát ugye ma azt lehet mondani, hogy ezek a hagyományos mindenféle ágyszerkezeti kapcsolatok, azok nagyon nehezen méretezhetőek, azok általában határozatlan szerkezetekként jelennek meg, szemben az úgynevezett mérnöki kapcsolatokkal, vagy mérnöki kötésekkel, amelyek viszont ennek következtében általában valamilyen fémszerkezetet jelentenek. Ezek viszont nagyon egyszerűen méretezhetők, meg lehet határozni, hogy a csavarpalást mekkora nyomás, nyírás, húzás, egyéb igénybevételeknek van kitéve. Tehát ezek méretezhetőek. Na most a mi világunkban ugye az a cél, hogy amikor épületeket tervezünk, akkor a faanyag az egy szabványos, minősíthető, egyértelműen méretezhető anyag legyen, a csomópontok, kötések egyértelműen méretezhetőek legyenek. Most már csak persze az a kérdés, hogy mondjuk ez a kapcsolat, ez a csomópont, ez szép-e, tehát itt az esztétika és az építészet azért az valahol meg kell, hogy vagy találkoznia kell, hát nem ez a legszebb megoldás, de természetesen vannak olyan méretezhető mérnöki kapcsolatok és kötések, mint például ez a fajta kötés, ami egy rejtett kötés, és gyakorlatilag itt is a különböző gerendákat tudom úgy összekötni, hogy semmi nem látszik belőle, csak ezek a csavarok, vagy ezek a stiftek, amiket itt át kell rajta tenni. Tehát nagyon szép megoldások is vannak ezekre a kötésekre. Ugye természetesen ki kell ennek a világnak is találnia a szerkezeteit, hogy lehet mondjuk egy padlófűtést megoldani benne, hogyan kell megoldani azt, hogy a kopogó hangok ne menjenek át, akkor ugyanúgy el kell választani akár akusztikai szempontokból a födémet és a falszerkezeteket. Tehát nem változott meg az épület szerkezeteknek a kialakítási igénye, csak egy kicsit más lett a rendszer. De mondjuk ilyen extrémebb megoldásokat is ki lehet találni, tehát lehet akár olyan formákat, felületeket, anyagokat is összeboronálni, vagy rakni, amiket mondjuk ilyen furcsa, ilyen masniszerű kötésekkel lehet mondjuk akár ilyen gerendákat egyesíteni szerkezetként. A ragasztott fatartók azok nem csak egyenes vonalú tartók lehetnek, hanem lehetnek egy irányba, vagy hát itt ezen a példán lehet az, hogy akár több irányban hajlított gerendaként is megjelennek. Ugye ez Shigerubának a valamelyik épülete,
De a lényeg az, hogy itt tényleg kétirányú ragasztott fatartók vannak. Persze ezek megint csak számítógépen előre mérnöki módon meghatározott formák, felületek, irányok, kötések, de el lehet ma már készíteni ilyet is. Ugye ez a fajta mérnöki kapcsolat, mérnöki faanyag, ez olyan lehetőségeket nyújt ma az építészeknek, amik gyakorlatilag ezek sosem voltak a fából, ilyenek hasonlók építhetők. Mondjuk itt van ez a Pompidou központ, ami mondjuk egy ilyen fa szerkezeti kialakítással jelenik meg. Hát ugye itt lehet látni, hogy ennek elég bonyolultak ezek a szerkezeti kapcsolatai, meg ezek a kötései. És hát valahogy így néz ki egy ilyen több irányba hajlított, ragasztott fatartónak a mondjuk a beszerelés és véglegesre munkálás előtti állapota. Ugye Magyarországon ugye Makova Imre az, aki a faszerkezeteknek egy különleges státuszt adott. Ugye ő egy kicsit más alapon indult neki ennek a világnak, és ő nem annyira, ő igazából nem méretezett fasz szerkezetekben és méretezett kötésekben gondolkodott, ő inkább ebbe a régi klasszikusabb ács mesterségbe és világba tartozott. Tehát itt van például ugye a Sevillai Expónak a kiállítása, ami hát gyakorlatilag egy hatalmas nagy hajónak a megfordított váza. És ugye itt van például az, hogy milyen egy riport vele, és hogy milyen fából készült, és hát lúc semmi, nem vörösfenyő semmi. Hát igazából az érdekes, hogy ő annyira a faanyaggal nem foglalkozott, tehát ő nem nagyon foglalkozott azzal, hogy ez most milyen fából épült például. Tehát nem tudta megmondani, hogy az Expo pavilonja az milyen fából készült. Kicsit a forma világra jobban koncentrált, mint mondjuk a kötésekre, kapcsolatokra. De gyönyörű dolgokat alkotott, tehát, de nem hívnám őket ma a mai modern mérnöki faszerkezetek közé tartozónak egyébként. Ez az organikus faépítészetnek a gyöngyszeme gyakorlatilag. Ugye Vadász Györgynek ha már itt az expókról beszélgetünk, akkor Vadász Györgynek is van ugye egy expo pavilonja, ugye ez egy ilyen kis ölelő kéz, vagy valamilyen hasonló formára volt kialakítva. Az igazság az, hogy ez nem faszerkezet, tehát ez egy acélszerkezetnek volt a faburkolata. És ahogy ezeknek a pavilonoknak, ugye, hogy nem nagyon foglalkoztunk azzal, hogy ez milyen fenyő, mit lehet kültéren, mit nem lehet kültéren rakni, azért ez azt jelenti, hogy ezek a szerkezetek, ezek egyáltalán nem időtállóak. És ugye, hogyha egy faszerkezetet úgy készítünk el, hogy arra nem a megfelelő faanyagból, nincs megfelelő védelem, nincs megfelelő karbantartás, akkor az valami olyasmit eredményez, mint például ezt. És az innentől kezdve ez azt mondom, hogy inkább árt a faépítészetnek. Tehát, hogy ezt le kell bontani, tehát egy ilyet nem. Tehát igen, ez nem érzem azt, hogy ez probléma lenne, hiszen ez egy expóra született, tehát ez arra szolgált, hogy maximum egy évig legyen valahol jelen, és ugye innentől kezdve a favédelem, a faanyag kiválasztása az inkább a pénzről szólt, és nem a tartóságról. De ez alapvetően azért igaz, mint példa csak azért hozom fel, mert ha egy faépítészetben mi rosszul választunk meg burkolatokat, és most nem egy egyéves pavilonról beszélgetünk, hanem egy családi házról, egy középületről, vagy egy burkolatról, vagy bármiről, akkor tudomásul kell venni azt, hogy ezek a faanyagok, hát vagy olyat válasszunk faanyagként mondjuk, ami bírja ezt az igénybevételt, vagy pedig ezeket nekünk 2-3 évente ugyanúgy kezelnünk kell. Tehát ugyanúgy végig kell menni, ecsettel végig, vagy valamilyen szóró pisztollyal végig kell menni, és mondjuk favédőszerrel, vagy valamilyen módon ezt nekünk végig kell védenünk, védenünk, hiszen ha nem tesszük meg, akkor mondjuk egy faanyag, egy bármilyen szerkezet, az nem 50 évig fogott működni, hanem csak 5-10 évig, és utána le kell bontani, és újat kell építeni. Tehát a karbantartás a fa esetében ez egy fokozottan fontos szempont. Most hozok pár képet, ha azt vesszük, hogy mondjuk, direkt nem hozok olyan képeket most, amik a hagyományos, magyar világban alapvetően, amit a könnyűházas faházépítésben ismerünk. Ezt azért is, hogy azért megpróbáljuk egy kicsit eltérni attól, hogy nem menjünk ki most a valamelyik kis kertvárosi részbe, és nézzük meg a sima családi házakat, hogy mit épülnek, hanem nézzük meg azt, hogy miket lehetne építeni mondjuk fából vagy faszerkezetekből. Tehát itt van mondjuk egy japán példa, egy kis családi ház, ez egy nagyon modern családi ház természetesen, ugye lehet látni ennek a tetőszerkezetét, a különböző gerendákat, és hát alapvetően ez egy ilyen fa szerkezetű épület. Persze ez nem biztos, hogy a magyar családok
kedvence lenne ennek a lakás, vagy lakni, de azt hiszem, hogy mindegy, egy faszerkezetű családi ház példa elég érdekes kuriózum. Ez a szerkezet, ez most másról szól, ugye ez egy jachtklub, de hát érdemes megnézni azt, hogy itt milyen méretű gerendák vannak, meg hogy mondjuk hogyan alakulnak ki az ajtók, ablakok, gerendák, fiók gerendák, hogyan tartják. Ugye ezt itt lehet látni mondjuk például a kapcsoló elemeket. Tehát ebben az esetben a fa-fa kapcsolat az a nagy gerendák esetében nem látszik, de ezeknél a fiók tartóknál ott ugyanúgy látszanak ezek a méretek. Egyébként nem is biztos, hogy zavaró. Nem hiszem, hogy ezeket ha ilyen fából, vagy CLT-ből, vagy ragasztott tartóból készítünk épületet, akkor ez szép tud lenni, hogyha burkolás, tehát az mondjuk furcsa lenne, hogyha erre egy ilyen tégla formájú, vagy tégla színű, valamilyen festés, vagy tapéta, vagy valami ilyesmi kerülne. De hogyha fehérre festenénk, ma az is elég furcsán adná ki magát. Ugye ez valahogy így néz ki, ez a jachtklub itt oldalról. És hát ugye persze ez egy középület, tehát mind ugye, hogyha kézházakról beszélgetünk, akkor a középületek azok azért a ritkább esetek. És hát ugye mondjuk itt van például, itt lehet látni, milyen méretű tartókról beszélgethetünk. Ugye ez megint egy másik példa, ugye ez egy boronafalas háznak az imitációja hatalmas nagy ragasztott fatartókból, de egy nagyon látványosan szép és egyszerű formájú épület, tehát ugye ez egy ilyen traktorraktár, beálló vagy garázs, de gyönyörű szép méretűek ennek a fagerendái, tehát érdekes ezek ugye itt már nem érzem azt, hogy ez egy gerenda, hanem ez inkább olyan, mint hogyha ilyen karcsú lapokat tennék egymásra. Persze ez a méretének köszönhető. Ugye és lehet látni, hogy a fal szerkezet is egy kicsit ilyen eltolt, egymásra rakott ragasztott tartókból áll, mint hogyha ilyen gerendák lennének, vagy boronák lennének egymásra rakva, csak nagyon furcsa lapszerkezetű méretben elkészítve mindezt. De ugye egy gyönyörű szép eredményt kapunk a végeredményként. Ugye itt vannak ezek a kvázi gerendaháznak az oldalsarok kialakításai vagy átlapolásai. Ugye ez egy kutatóintézet, ez a Max Weber intézet, megint csak egy faszerkezetű épület. Ugye ez kívül, most a legtöbb, és ugye alapvetően el lehet mondani azt, hogy ma egy épületnél, hogyha akár társasház, akár családi ház, akár ilyen valamilyen középület, nem biztos, hogy én arra, sőt, biztos, hogy kívülről nem fogok rájönni, hogy az milyen szerkezetű. Tehát ez az épület, mondjuk az előző igen, mert az ugye ott nyersen maradt a faszerkezet, de ennél nem mondom meg azt, hogy ez egy acélszerkezetű, vagy ez egy valamilyen téglaépület, vagy ugye egy gyanús az, hogy alul faoszlopok vannak, tehát az mindenképpen valami megmozgatja az emberbe a bogarat, hogy itt azért ez nem biztos, hogy ez egy vasbeton épület, de így kívülről erről nem lehetne eldönteni. Ugye, mivel ez egy faépületnek szánták, és ugye a fát, ha nem burkolom, akkor megint csak az előbbi problémák, hogy annak a tűzvédelme, annak a különböző védelme, nyári, téli, hő, víz, stb. Az problémát okoz, tehát ez egy kívülről egyértelműen egy burkolt, kapott egy ilyen kis táblás burkolatot fehér elemmel, de belülről például meghagyták ennek a jelentős részén azért a fa elemet, hogy dominálhasson. Tehát itt lehet látni, hogy itt faburkolatok vannak, de valószínűleg ez nem a nyersen megmaradt mondjuk CLT fa lambok, hanem ezek valószínűleg burkolatokként jelennek meg a falak. Az akusztika természetesen itt is egy gyönyörű szép ilyen fa lamellás rendszerből lett összeállítva, de mondjuk ez hihetetlen, tehát én ezt nagyon szeretem amikor egy ilyen fa lépcső az így néz ki. Ugye Magyarországon ezt nem lehet megcsinálni, hogy égetőanyagból középület lépcsőjét nem nagyon lehet megcsinálni, de ez így gyönyörű egy ilyen fa szerkezetű, mondjuk CLT-ből összerakott lépcső, tehát ugye ez mindenképpen látványos. Nézzük meg egy egyszerű kis családi házat mondjuk, egy randa környezetben, hogy ez hogyan is, milyen módon néz ki, de gyönyörű szép ennek a háznak az elhelyezkedése. Nem túl bonyolult a ház egyébként, tehát itt is alapvetően ragasztott tartók, faoszlopok, CLT-ből áll. Talán azt lehet mondani, hogy ez a tetőszerkezet ez még egy kicsit, ugye ez túl egyszerű ezzel a hullámlemez fedéssel, de hát ez egy olyan környezet, és hát mindenért kárpótol mondjuk, hogyha az ember kiül a teraszra és kinéz, hogy akkor mit lát, tehát hihetetlen. És hát természetesen, ha megnézzünk egy másik családi házat, megint csak egy fa lépcsővel, egy gyönyörű szép faszerkezettel elkészített lépcsővel. Ezek azért Magyarországon nem jellemzőek. Ugye ez lehetne,
ilyenfajta tömör CLT faház azért az egyenlőre még elég drágának minősül. Tehát nem ez a legolcsóbb szerkezet, amiből Magyarországon lehet építeni, de nagyon látványos eredményeket lehetne készíteni belőle. Tehát persze ehhez azért kell a fához egyfajta módon, kell szeretni a fát, tehát azért ez egy különböző, ez egyfajta életmódot is jelent innentől kezdve. Itt hoztam pár képet arról, hogy ez azért érdekes csak, mert ez nálunk az egyetemhez köthető. Az egyetemünkön nagyon régen, még legalább mikor ez valamikor a 70-es években volt róla szó. Ugye lehet látni, hogy ezek ilyen kispaneles épületeknek próbálnak lenni, akkor ezeket hogyan lehet összeszerelni. És ez azért érdekes, mert ez itt egy ilyen kísérleti házként épült, ugye ez a Fertődi építőipari cég hozta ezt létre, és ez az első Magyarországon megszületett emeletes faház egyébként. Szerintem az azóta már le lett bontva, de gyakorlatilag ilyen panel szerkezetekkel kísérleteztünk akkoriban, és hát ugye Magyarországon valahol itt tartott a faházgyártás a 70-es években. Ugye ezt azért hoztam ezt a képet, mert ez úgy klasszikusan egy mai faház. Ugye ez egy könnyű szerkezetes épület természetesen, ez egy bemutatóház egyben. Ez azt jelenti, hogy ennek föl lehet menni, van honlapja, föl lehet menni, ez egy passzív ház egyébként, és itt gyakorlatilag a napenergia, az energiafelhasználás, ezeket lehet azt hiszem éppen online állandóan követni. Tehát meg lehet nézni egy ilyen épületet, hogy ez hogyan épül fel, hogy néz ki. Most ez a ház jó példa arra, hogy ha nekem az a feladatom, hogy be kell illeszkednem a hagyományos, akár a kisvárosias, vagy akár a falusias környezetbe, akkor természetesen hogy ez milyen szerkezetű, így megmondom őszintén, kívülről nem lehet erről a házról megmondani, hogy ez egy faház, ez lehetne téglából, ez lehetne egy betonpillérvázas, ez lehetne akár egy vasbeton szerkezetű épület is, hát jó, leszámítva itt az oszlopokat, meg természetesen ezeket a tetőszerkezeteket, de az igazság az, hogy egy faháznál, egy könnyű szerkezetes épületnél az, hogy az milyen szerkezetből áll, milyen szerkezetből épül föl, ez nem feltétlenül mondható meg. De annak a háznak az életvitele, annak a használati módja, annak a praktikuma, az már azért nem mindegy, hogy ez egy téglaház vagy egy faház. És hát beszélünk mindjárt erről is. Ugye itt most hoztam egy régi faházat, ez egy viking faház, ugye ez 1074-ből, ez egy ilyen rekonstruált faház, ezek a hosszú házak, ugye itt ilyen közösségben laktak gyakorlatilag a vikingek abban az időben. De azért hoztam csak ezt föl példának, hogy ha egy picit odébb megyünk, akkor alapvetően a faház az nagyon-nagyon hosszú ideig, most hogyha nem a Borona és Gerenda házakról beszélgetünk, de azok Magyarországon nem voltak elterjedtek, hanem inkább ugye azok is inkább mondjuk a németeknél től északabbra, tehát inkább a skandináv területeken voltak, az orosz területeken, ukrán területeken. Hát ott találtunk meg alapvetően ezeket a Borona és Gerendafalas házakat. Magyarországon, hát nem ez a viking faház, hanem alapvetően itt a környéken, tehát ugye ez a brit, a német, a belga, a nem tudom micsoda, ugye alapvetően a fachwerk épületek. Ugye ez egy klasszikus favász szerkezetű épület. Ez a favász szerkezetű épület, ez itt ebben leggyakrabban ugye téglával volt kitöltve, mondjuk a német-brit példákat említve. Magyarországon pedig ugye ez a paticsfal, amikor ugye ilyen nád fonatokat, meg mogyoróvesszőket raktak itt ugye össze ezekbe a fa vászszerkezetekbe, és hát ugye ebből adódnak a házak. Viszonylag kevés épület maradt meg egyébként ilyen fachwerkes Magyarországon, hát ez nem is magyar példa természetesen. De külföldön rengeteg ilyen fachwerk épülettel találkozhatunk. Ugye ezek nagy mértékben meghatározták az adott településnek a képét, látványát, hangulatát. Most ugye ez a fajta fachwerk, ez azért a mai könnyű szerkezetes építésben nincsen egyértelműen benne, tehát nem ez a hagyományos faházépítésnek a mienje. Ennek ellenére például itt van mondjuk egy 2010-ben egy Tadao Ando által épített múzeum, ahol hát, hogyha csak ilyen szimbolikusan is, de gyakorlatilag egy fachwerkes megoldás került elő. Aztán, hogy ez most fachwerknek minősülhet-e, vagy sem, ugye itt Svájcban mondjuk egy ilyen magas irodaháznak a vászszerkezete, nagyon furcsa ezek a ilyen átdugott, ilyen, nem is tudom, hogy milyen szerkezetnek kéne, ilyen kicsit ilyen építőjátéknak tűnik ez az egész így. És ez egy favász szerkezet.
amire ugye jön majd a különböző burkolatok, meg ablakok, meg egyebek. Ugye hát ez a Shigeru Bannak a nevét érdemes megjegyezni, tehát hogyha valaki itt az ilyen extrém faszerkezeteket és faépítészetet, vagy akár mondjuk a kartonpapír építészetre keres példákat, akkor ő ebben a dologban nagyon jó, tehát mindenképpen érdemes őt megnézni. Gyönyörű szép épületei vannak fából és faszerkezetekből, alapvetően középületek természetesen. Ez az ODU projekt, ugye ez van a Solar Decathlon, és a Solar Decathlon az nem tudom hány évente van megrendezésre, vagy hány évente kerül megrendezésre. Magyarországon is természetesen, nem is tudom mikor, 3 éve, vagy valahogy így volt Magyarországon megrendezve. Ez az ODU, ez a BME-nek volt a ottani pavilonja, aztán utána ezt ugye visszahozták Magyarországra, és akkor gyakorlatilag ott a BME udvarán ott volt fölépítve. Most nem tudom, pár éve még ott volt, remélem most is ott van még. Ez egy fa szerkezetű épület volt, és érdemes rákeresni erre az ODU, nem az ODU-ra, hanem ez a Solar Decathlonra. Ugye ott különböző országoknak alapvetően az egyetemei, diákjai jelennek ezen meg, és hát sokon magyarok is részt vettek, és akkor lehet ez, hogy ez milyen passzív megoldások vannak, milyen gépészeti és hogyan és milyen módon épülnek fel. Tehát nem ez egy elég régi megoldás már, ez az ODU, ez jó régen volt már, de ez egy elég egyszerű, látványos épület volt. Érdemes utána nézni, hogy ezek hogyan és milyen épületek születtek ebbe az időszakban. Ha már és mondtam, hogy megpróbálok olyan épületeket hozni, amik nem feltétlenül a hagyományos falusias, városias épületekre hasonlítanak, hanem hogy azért kicsit nézzük meg, hogy mondjuk ez a könnyű szerkezetes építés az a nagyvilágban, amikor építészetet próbálunk csinálni, akkor ez mit is jelent. Ugye itt van például egy ilyen épület. Ez egyébként divat most, hogy az épületünk olyan burkolatot kap, ami ugyanaz megy rá a falra, ugyanaz megy rá a tetőre, ugyanaz van a födémen, ugyanaz van mindenhol. Tehát itt most egy ilyen nagyon egyszerűen becsomagolt falécvázat kaptam. Persze az épszergből azért okoz jelentős problémát, hogy ennek a tetőszerkezetnek hogyan tudom megoldani a rejtetereszét, hogy vannak a rétegek, hogy folyik el a víz, tehát magyarul ennek azért vannak problematikája, de egy nagyon érdekes épületet lehet ebben az esetben kapni. Ugye ezek az ablakok itt kinyithatók, kicsit ilyen csiki-csuki, zsalugáteres megoldással, és hát ez valahogy így néz ki belülről ez az épület. Teljes fa, ez nem is favászszerkezet, ugye ez egy CLT épület, ami itt fölépült. Egy másik, mondjuk cseheknél, látványosan izgalmas, hogy egy ilyen terepre ezt ráülteti, ugye, hogy alul kijön, bejön, de nincsenek nagy lábazatok, nincsenek külön burkolatok, bár jó nagy tető, itt már hagyományos tető van rajta, hagyományosabb tetőszerkezettel, ugye itt megjelenik az eresz is, de ez kívülről látható faszerkezet. Persze ez vélhetőleg ugye ezen a burkolaton egyértelműen, hogy ezt nem tudom, 2-3 évente újra kell kenni, kezelni, tehát azért hogy ez ne pusztuljon le, ahhoz egyértelműen ez egy kezelésre szolgáló épület, de nagyon látványos tud lenni egy ilyen térben, egy ilyen gyönyörű szép faszerkezetű épület. És akkor ugye itt a hátsó oldalon ott lehet látni, hogy vannak benne téglaelemek, elhúzható hatalmas nagy árnyékoló szerkezetű ajtó. Ez már egy picit másik világ, hogyha itt átmegyünk ebben a témában. Ugye ez azért másik világ, mert itt a fa szerkezetnek azt a részét próbáljuk meg használni, hogy a fa az egy viszonylag könnyű anyag, bár egy acél is viszonylag könnyű egy acélszerkezet, de a fa szerkezet is egy könnyű szerkezet. És itt el lehet játszani azt, hogy tulajdonképpen ez egy ilyen görgőkön elcsúsztatható héj szerkezet, és itt attól függően, hogy én ezt, és ugye lehet látni, hogy ez a nagy üvegház, ez itt nem is fából van, de a másik elhúzható része az fából van, hogy ezek már mozgathatóak. Tehát lehet itt akár eltolni, van olyan, amelyik mind a kacsalában forgó épület, tehát be tud állni az égtájak szerint. Tehát azzal, hogy egy könnyű szerkezetekből próbálok meg épületeket létrehozni, azzal van egy olyan lehetőségem, hogy én gyakorlatilag ezt akár mozgathatom is, tehát lehet mobillá tenni ezt az épületet. És hát akkor mondjuk például most délután így néz ki az épületem, aztán odébb húzom, és akkor egy kicsit másképp néz ki, és másképp lakok benne, és másképp használom. A faszerkezeteknek, és alapvetően ez
azt lehet mondani, hogy ez valahol itt ez a jelenjövő, hogy olyan formákat is el tudok készíteni ezekből a CLT lapokból, és olyan felületeket, amik gyakorlatilag annyira egyediek, hogy minden egyes eleme ennek az épületnek más. Tehát meg tudom azt csinálni, hogy egy olyan formát, most ebben az esetben egy kicsit egy ilyen, nem tudom, egy ilyen piskótaszerű valamit készítettek, aminek a felületei mindig más és más méretűek, formájúak, alakúak. Ezek ugye ezek síkokból vannak összerakva, tehát síkkal van közelítve, de ugye például a két ilyen elemnek a csatlakozó szöge, az természetesen ebben az esetben már más és más. Tehát ahhoz, hogy ezt össze lehessen így rakni, ehhez gyakorlatilag minden egyes élet más és más szögben kell legyártani. Na most ezt gyakorlatilag számítógéppel természetesen meg lehet tervezni, de ez egy másik kivitelezési módot irányoz elő. Ugye azt a módot, hogy ezt valamilyen módon, így néz ki mondjuk ez belülről, kívülről még egy kép róla, de ezt ugye csak akkor tudom megcsinálni, hogyha ezt már valamilyen módon, ezt robotizáltan fogom legyártani. Tehát a faházaknak, faszerkezeteknek, és most itt nem feltétlenül a leghagyományosabb épületekre kellene gondolni, hanem mondjuk a kicsit bonyolultabb formákra. Persze egy családi háznak is lehet egy érdekes üvegház része, vagy egy téli kert része, vagy valami olyan kis kiszögelése, ami mondjuk egy kicsit nagyobb kuriózumot jelent. De mondjuk például egy ilyen CLT labból el lehet készíteni egy ilyen nagyon-nagyon furcsa formát is, tehát minden egyes elem akár egyedileg tervezhető lehetne. Nem találtam még, itt az utolsó 2 évre még fogok próbálni keresni anyagot, tehát lehet, hogy valamelyik előadó meg tudja mondani, hogy tavaly meg tavaly előtt mennyi faház épült, de gyakorlatilag itt lehet látni azt, hogy az épített lakások száma, hát valahol ott 2003-2004 körül ott volt egy hatalmas nagy ugrás, aztán gyakorlatilag a 10-es évektől, ott a világgazdasági válságtól kezdve ott azért egy jó 10 év volt, amikor nagyon-nagyon kevés lakás épült Magyarországon, és hát az nem hiba, az alsó nagy fekete vastag csík, hanem az gyakorlatilag a faházaknak a mennyisége Magyarországon. Tehát lehet látni, hogy egy nagyon-nagyon minimális faházakról, mennyiségről beszélünk. Ami szerencsésnek mondható az, hogy 2020 környékén elkezdett egy felfele ívelő pálya elindult, és ez láthatóan elindult a faházakkal szembe is. Ugye az, hogy most faházat építsenek az emberek, vagy mi az, amire kapnak hitelt, mi az, amiből lehet építeni, mi az, ami olcsóbb, mi az, ami jobb minőségű. Ugye az az igazság, hogy a faházak esetében sokaknak az a véleményük, hogy azt hiszik, hogy a faház az egy olcsóbb szerkezet. Nem, a faház az egy gyorsabban felépíthető szerkezet. Egy jó minőségű faház az egyáltalán nem arról híres, hogy olcsóbb. Árban lehet azonos, de hogy olcsóbbnak nem kéne lenni egy jó minőségű faanyagból, jó minőségű szerkezetből, jó minőségű kötősekből, elemekből, tervezésből összeállítva, az biztos. Tehát sajnos itt nem az ár, hanem inkább a sebesség az, amivel, meg hát az életminőség a végén. Tehát, hogy az egy ilyen faházban mondjuk egészen mások a szellőzési, páratartalmi és egyéb vonatkozású dolgok, bár nagyon oda kell figyelni, hogy egy ilyen épületet hogyan és milyen módon tervezek meg. Itt hadd mutassak egy ilyen viszonylag egyszerű dolgot, hogy mondjuk egy passzív falszerkezet, vagy falszerkezetet hőszigetelő vastagsága, tehát mondjuk egy 10 cm-es vasbeton falszerkezetre nekem 30 cm-es hőszigetelést kell raknom, hogy elérjem a passzív falszerkezeteknek a minősítését. Téglára 29-et, 30 kisméretű téglafalra 25-et, tehát azt lehet mondani, hogy gyakorlatilag még egy 25 cm-es poroterm téglára is nekem durván 30 cm-es hőszigetelést kell raknom. Na most ez azt jelenti, hogy ha itt megnézzük ezeket, akkor ez egy 40-50 cm-es falszerkezetet jelent. Tehát, hogyha vesszük a házainkat, és vesszük azt, hogy mondjuk ez egy 30 cm-es hőszigetelés kell, és akkor mi a tartószerkezet? Vasbeton, kisméretű tégla, poroterm tégla. Ugye egy 38-as itongra abban már nem kell 30 cm, de oda is kell még 18 cm-es hőszigetelés. Na most vannak persze spéci téglák, tehát vannak olyan porotermis gyárt olyat, ahol gyakorlatilag ilyen hőszigetelő betétekkel ellátott téglák, tehát ott más már ez feltétlenül. De ez azt jelenti, hogy itt ilyen 50 cm-es falvastagságok, azok bizony, itt a 30 itong esetében, vagy a poroterm esetében az ugye
64 cm-es egy ilyen falvastagság. Na most mit is jelent ez a falvastagság? Ugye ez azt jelenti, ez a falvastagság, hogyha ezt egy faház esetében ezt meg tudom csinálni mondjuk 30 cm-be. Tehát mondjuk egy favász szerkezetű esetben a favász szerkezetek közé berakom a hőszigetelést, kívülről belülről ugye kap egy burkolatot, és akkor mondjuk valahol a 30 cm-es környékénél ezzel megállok. Na most nekem, mint tervező, ez hogyan jelentkezik egy épület esetében? Hát ez leginkább úgy jelentkezik, hogy vegyünk egy viszonylag egyszerű példát, tehát legyen egy 100 négyzetméteres bruttó épületem, és ebből a 100 négyzetméteres bruttó épület, ez gyakorlatilag, ha 60 cm-es külső falakkal számolok, akkor mennyi belső laktérem marad az én számomra, és hogyha 30 cm-es fallal számolok, akkor mekkora belső tér marad az én lakásom számára. Azt lehet mondani, hogy nem túl nagy méret egy kicsi családi ház esetében, ha csak a falvastagságokba számítom bele azt, hogy én vékonyabb vagy vastagabb falszerkezetet építek, mondjuk abból kiindulva, hogy nem akarok nagyobb házat, hanem mondjuk, mit tudom én, az építési előírások előírják a beépítési százalékot, és akkor nem tudok nagyobb házat, tehát nem a ház méretét, külső méretét nem tudom megváltoztatni, csak a falakat tudom vékonyabbra venni, akkor ez azt jelenti, hogy hát a tervezéstől függ persze meg az alaktól, de mondjuk egy 8-9-10 négyzetméter hasznos alapterületen mindenképpen megnyerésre kerülhet egy vékonyabb falszerkezet esetében. Na most egy ilyen 9 négyzetméter, az bizony már egy szoba, jó félszobának minősül, de akkor is az egy szoba. Ha most ezt 10 négyzetmétert veszünk csak azért, hogy én is tudjak számolni vele, akkor 10 négyzetméter, hát ma mondjuk egy négyzetméternek az ára az egy 1 millió forint nagyságrendileg. Ez azt jelenti, hogy 10 négyzetmétert én az 10 millió forint, tehát én csak a falvastagságomnak a csökkentésével, tehát mondjuk ha én egy vékony, könnyű szerkezetes faház szerkezetet választok, akkor én el tudom érni azt, hogy én gyakorlatilag a hasznos alapterületen mondjuk 10 négyzetméterrel nagyobb, magyarul egyel több szobát tudok építeni a házamba, és az egyel több szoba, ez mondjuk nekem 10 millió forintot kvázi megtakarított, vagy hozott a konyhára. Tehát az, hogy milyen vastag falszerkezeteket építünk, ennek van egyfajta ilyen vonzata is természetesen. Ugye persze lehet arról beszélgetni, hogy mondjuk egy 100 négyzetméter alapterülettartó felület, hogy mekkora a lehűlő felület, ugye a fél gömbnek csak 310, és akkor a különböző módon. Ugye itt megint az, hogy mekkora az én hőveszteségem egy épület esetében, és hát lehet az, hogy egy bonyolult épület, az mondjuk 620 négyzetméter a lehűlő felülete, tehát mondjuk akár kétszerese, mint mondjuk egy iglunak, de azért elég kevesen laknak igluban manapság, tehát ez azért annyira nem mérvadó, de fontos, hogy milyen házat tervezünk, milyen alakú a ház, vannak-e annak különböző pufferzónái, lehűlőzónái, merre tájolom, tehát milliófajta egy kérdés fölvetődik. Amit külön ki akarok emelni, az, hogy szerintem ma, amikor egy könnyű szerkezetes, vagy akármilyen épületet tervezünk, akkor nem szoktuk figyelembe venni a következőt, hogy nézzük meg ennek a háznak, mondjuk ez egy hagyományos épület, itt lehet látni, hogy van A ablak és A fal, tehát a felülete az ablaknak és a falnak. Ugye lehet látni, mondjuk ez legyen mind a kettőnél hasznos, egy családi háznak simán működik ekkor, ezek nem elvetemült példák, de persze könnyű számíthatóság is benne van a feladatban. Tehát mondjuk 8,56 négyzetméter a fal, és az ablak pedig 1,44, tehát nem túl nagy ablakokat tettem bele ebbe az épületbe. És ha megnézzük, akkor a falnak 0,45 a hőértéke, az ablaknak pedig 1,6. Hát ezek ma már nem számítanak annyira jó minőségű vagy jó szerkezeteknek, tehát sokkal jobbakat lehet készíteni. Egy picit mellékszálként hadd mondjam el azt, hogy ha végig gondoljuk, akkor mondjuk egy régi, nagyon régi épület esetében, mondjuk egy acélszerkezetű, egyrétegű üvegezésű ablaknak az új értéke az valahol 6-os érték volt. Ebben az időszakban mondjuk egy 38-as téglafalat épített az ember, kisméretű téglafalból, akkor annak az új értéke az 0,6 watt per négyzetméter Kelvin volt. Ezek ökölszabályok csak. De ez azt jelenti, hogy mondjuk jó régen, az 50-es, 60-as években gyakorlatilag egy nagyon vacak ablak az 6-os értékű volt, egy nagyon rossz fal pedig 0,6-os értékű volt. Tehát 10-szer jobb szerkezet volt a fal, mint 10-szer jobb szerkezet volt a fal, mint az ablak. Na most, ha megnézzük, akkor a mai mondjuk egy nagyon-nagyon jó minőségű ablakot, tehát hogyha megnézzük egy nagyon jó, ugye a régi az mondjuk az 6-os volt,
Ma azért egy 0,6-os ablak azért az egész jónak minősül, tehát 10-szer jobb szerkezetű ablakokat tudunk gyártani. És a fal szerkezetet, hát ugye az 0,6-os volt, hát az is legyen 10-szer jobb, akkor az 0,06-os fal, hát az is egy nagyon-nagyon jó falnak minősül ma, itt egy 10-szer jobb szerkezetű fal. Na de akkor most picit álljunk csak meg. Ma a leges legjobb ablak, ugye mit tudom én, 3 rétegű argonnal, meg nem tudom mivel töltött ablak, az akkor tulajdonképpen olyan hőátbocsátási tényezővel rendelkezik, mint amilyen tényezővel rendelkezett egy egyszerű, közönséges, vacak téglafal. Na most akkor próbáljuk meg elképzelni azt a házat, amit terveztünk úgy, hogy az ablakok helyére töltsük ki kisméretű téglafallal. És üljünk le oda középre, és nézzünk rá a falszerkezetünkre, és kezdjünk el azon gondolkozni, hogy én most egy energetikailag jó épületet hoztam létre. És ott ülök szembe egy hatalmas nagy téglafallal, és érzem, ahogy behúz rajta a hideg. És ennek a falnak az új értéke, az mint falnak nagyon rossz, mint ablaknak nagyon jó. Tehát van a szemléletünkben valahol egy furcsa eltolódás, hogy gyakorlatilag mivel 10-szer jobb ablakot és 10-szer jobb falakat tudunk csinálni, ezért az a furcsaság került elő, hogy sokkal-sokkal nagyobb ablakokat hozunk létre. Viszont azok hőtechnikai szempontból azok egy vacak falnak minősülnek. Na jó, ez most itt ugorjunk egyet, tehát ennek a régi szerkezetű háznak, amit látszik az ábrán, ennek 0,62 watt per négyzetméter Kelvin, mondjuk az átlagos új értéke. Ezek ilyen nagyon ökölszabályok, tehát itt most persze mindenbe bele lehetne kötni. Ha csináljuk egy nagyon modern épületet, tehát a falszerkezetek azok ugye sokkal kisebbek, a ablakszerkezetek azok lehet látni, hogy sokkal nagyobbak, tehát kicsit olyan, mint hogy megfordult volna a rendszer, de ez egy modern háznál, ez teljesen működik. Ugye a falnak 0,15 lett az új értéke, az ablaknak pedig 0,8, tehát mind a kettő sokkal jobb lett, mint az előző volt. Tehát fele legalább, vagy harmada a fal, és fele az ablak. Tehát azt lehet mondani, hogy egy nagyon-nagyon jó szerkezetet hoztam létre. És hát az az igazság, hogy az átlagos U értéke ebben az esetben rosszabb, mint az előző épületnek volt. Tehát, ha visszamegyünk, akkor ugye ennek 0,62 volt, ennek pedig 0,63, pedig minden egyes paraméter, ami a hőátbocsátási tényezőre vonatkozott, vagy hőszigetelésre vonatkozott, azok tulajdonképpen jobbak. Tehát amikor ma egy könnyű szerkezetes épületet tervezünk, akkor nagyon-nagyon gondoljuk végig azt, hogy milyen ablak és fal aránnyal szeretnénk ezt az épületet felépíteni. A másik, ugye, amiről lehetne beszélni, az az, hogy ma már nem a téli fűtési szezonban jelentkezik az energia maximum egy országban, hanem Magyarországon is most már jó pár éve a nyári időszakban, amikor gyakorlatilag hűtésre kell nekünk fordítani az időnket, vagy az energiánkat. Tehát gyakorlatilag az, hogy ezen az ablakon őrült mennyiségű napenergia tud bejönni a nyári időszakban, kérdés, hogy van-e árnyékolóm, kérdés, hogy van-e valamilyen hűtőberendezésem, vagy milyen módon próbálom megoldani ennek az épületnek a hűtését. Ugye itt nem biztos, hogy észrevette valaki, de ugye itt a falszerkezet, mint metszet, ugye itt most hőszigetelés van berakva, az előzőnél meg falszerkezet van berakva. Ugye nem akarok most itt erre kitérni, de az, hogy egy épületnek mennyi a hő tároló tömege, az egy nagyon-nagyon fontos tényező. Tehát itt megint az történik, hogy egy könnyű szerkezetes épület esetében bizony, hogyha az rosszul van megcsinálva annak a szerkezeti belső felépítése, mondjuk egy tetőtérben egy rétegű gipszkarton van, akkor az egy nagyon-nagyon rossz hőtároló képességgel rendelkező felületet kaptam. És az az igazság, hogyha megnézzük ezeket a mai modern, mondjuk mit tudom én, az itongot, vagy a porotermet, vagy bármit, akkor azoknak sincsen természetesen már hőtároló kapacitása. Tehát annyira vékony falak, annyira kevés az anyag benne, hogy ott sem jelenik már meg a hőtároló képesség. Márpedig ahhoz, hogy egy épület ne gépi hűtésre szoruljon, ahhoz ezt valahol ki kéne találni, ezt a hőtároló képességet. A fának egyébként is, ha már itt tartunk, a tömör fának van egy őrült nagy előnye, nem emlékszem a számra, de úgy nagyságrendileg 4-szerese a fajhője a fának, mint mondjuk mit tudom én, a szilikátoknak vagy a betonnak. Ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen 4-szer több energiát tud kvázi tárolni. Ez csak azt jelenti, hogy később fog egy faház fölmelegedni, mint mondjuk ez a tömörfaházra igaz természetesen, vagy mondjuk egy nagyon vastag faburkolatra igaz a belső térben. Mondjuk mint egy itongház. Tehát egy itongháznak az annyira porózus szerkezetű, hogy nagyon minimális a hőtároló tömege,
annál például, igaz, hogy tömegében nem nagyobb mondjuk egy faház, de fajhőjét tekintve egy sokkal nagyobb, vagy jobb hőtároló képességgel rendelkezik egy vastag falszerkezet. Ez csak az, hogy ugye, ha már itt a könnyű szerkezetes építésről beszélgetünk, bár ugye ez nem faház, hanem ez könnyű szerkezetes, ez egy fémváz szerkezetes épület. Ugye ebből persze lehet olimpiát is készíteni, tehát ez mondjuk például itt egy ilyen könnyű szerkezetes építés. Ugye itt megint csak azt mondom, hogy nem a ára a lényeg, hanem a sebesség. Hát itt ez a mosolygós úriember lett 2018-ban ebben a győztes. Ez is egy régi, tehát ha már itt egy régi videókra megyünk vissza, akkor ez egy japán videó, ugye Japánban csináltak egy ilyen szerkezetépítőt, ugye ő még egyelőre látszik, hogy nem nyerné meg ezt az előző olimpiát, tehát itt azért a sebessége hagy némi kívánnivalót maga mögött, de azért valljuk be őszintén, hogy ő nem megy ki kávézni, és akár ezt a munkaidőn kívül is hajlandó elvégezni, vagy akár szünetbe, szabadba, bármikor, és hát 2018 óta nem tudom, hogy mennyit fejlődött a helyzet. Ugye Japánban az volt a probléma, hogy alapvetően előregszik a lakosság, és ugye egyre kevesebb munkás van, tehát valamilyen módon ezt a fajta robotikával próbálják megoldani a munkaerő hiányt. És hát ennek ez lehet az egyik megoldása. Ugye, hogy megy a világ, hát ez itt már, ez is egy tavalyi videó, ugye ez a Boston Dynamics-nak a egyik képsora. Ugye itt hívja szegény robotot. Persze lehet, hogy ezt 452-szer vették fel ezt a videót, és mindig elbukott eddig a robot, csak egy volt, amelyiknél nem, tehát ez persze benne van a pakliba. És hát ez még egyszer mondom, ez tavalyi, tehát azóta ugye a Boston Dynamics majd valamit ki fog hozni, tehát még februárban viszonylag gyerek még az idő. Tehát ugye azért robotika, hát ha azt mondjuk, hogy a könnyűház építésben, vagy egyáltalán az építőiparban azért valljuk be őszintén, ez már azt jelenti, hogy azért vannak benne használatok. Idei videó is van fönn a Boston Dynamics-nak, ott inkább ilyen rakodóként működik benne, de azért ez látszik, hogy ez, hát ha nem is holnap, se az ára, se a minősége miatt, de mondjuk egy hét múlva már lehet, hogy simán fogja használni az ipar. És ugye az igazán érdekes az, hogy én amikor mondjuk ezt tavaly beszéltem valami hasonlóról, és itt előkerült az, hogy a faházépítésnél mondjuk hogyan fogja elvenni a munkánkat a robotika meg az egyéb, tehát hogy mitől van nekünk, mind építészeknek, vagy akár az építőiparban dolgozóknak félnivalójuk az, hogy mi fog, vagy merre felé tart ez a világ. Hát az igazság az, hogy idén azért egy kicsit most már megpróbáltam mással kiegészíteni ezt a dolgot, tehát ugye itt van mondjuk egy gyönyörű szép ház, és ugye nagyjából egy olyan nem egészen másfél éve jelent meg mondjuk a ChatGPT, és másfél éve jelentek meg ugye azok a különböző programok, amelyek zenét, hangot, képet, videót, bármit elkezdenek most már készíteni, tehát ez a Midjourney-vel készített kis faházkép, és gyönyörű szép dolgokat lehet vele csinálni. Ugye ez most, ez még ez nem a építészeti engedélyezési terv, nincsen még kiviteli terv, de azért az ötlet szintjén én azt hiszem, hogy már tartott a technológia és a technika, hogy itt most nem az építő munkások, tehát ugye a robot az a tervezőnek nagyon nem vette el a kedvét a tervezéstől, tehát ott inkább arról volt szó, hogy az építőiparban a hétköznapi a kétkezi munkát hogyan lehet kiváltani valami mással. Most az az igazság, hogy most a fehérgalléros tervezővilág az, amelyik egy nagyon nagy kihívás elé néz. Tehát az a kérdés, hogy hogyan lehet együtt dolgozni, használni, felhasználni a mesterséges intelligenciát. Tehát egyenlőre ott tart a mesterséges intelligencia, hogy hát azon kívül, hogy mindent megold, amit mondjuk egy ZH-nál vagy vizsgánál kérdezni lehetne mondjuk ebbe a témában, tehát gyönyörű szép válaszokat ad egyébként ezekre a faházas kérdésekre, érdemes kipróbálni. De egyelőre nagyon jó látvány ötleteket és terveket ad, tehát igazából most ott tartunk még, hogy mondjuk ezt a házat, ha ez nekem tetszik, akkor ezt nekem még ki kéne találnom, hogy ez hogy működik. Az, hogy ez meddig lesz így, ugye ez valahol ott van, hogy azt mondom, hogy jó, de hát ugye ennek még nincs szerkezete ennek az épületnek. Ezt ma generáltattam most az előbb egy fél órával ezelőtt a Midjourney-vel, hogy akkor csináljon már nekem egy metszetet. Mint épszerkel foglalkozó emberként azért itt találnék benne rengeteg problémát, de
De megmondom őszintén, ha az ember így messziről ránéz, és csak úgy, mit tudom én, 2-3 másodpercig nézi ezt a dolgot, akkor ez egy hihető metszet egyébként. Nem működő, de hihető metszet. Vannak, sok minden van benne már, ami úgy lesz, és úgy kell. Tehát én azt hiszem, hogy ez néhány év múlva, azért ez már néhány év múlva, ugye ez nagyon nehéz ebben a műfajban bármit is jósolni. Azért nehéz ebben. Ja, aztán azt mondtam, hogy persze, akkor oké, nézzünk meg mondjuk, mit tudom, hogy valamilyen részletrajzot, vagy valami részlet csomópontot is készítsen már a szerkezetről. Ez is olyan, hogy igazából el lehetne adni, hogy ez egy fénykép, nem az. Ezt is ő csinálta az előbb egy 20 perccel ezelőtt, nem mit tudom én mikor, egy órája, és azért ez nem látszik, tehát hogyha az ember foglalkozik faszerkezetekkel, akkor itt azért nem stimmel. De azért ebben vannak már olyan lehetőségek és megoldások, amik úgy néznek ki, minthogyha már. És egy fél évvel ezelőtt még ennél meg tudok mutatni pár képet, hogy az mennyivel rosszabb volt, és hogy egy évvel ezelőtt még ez nagyon gagyi volt, és akkor azt mondja az ember, hogy jó, de hát ezek még mindig csak ott tartunk, hogy tulajdonképpen itt még valahol még odébb van az, amikor elkezd ez majd megmozdulni, és mondjuk valami értelmes dolog fog ebből kisülni. És hát tényleg odébb vagyunk ezzel, mert egy hete, vagy másfél hete gyakorlatilag a Sora az gyakorlatilag itt tart. Tehát a mesterséges intelligencia az olyan videókat, olyan utcaképeket, olyan házakat, olyan egyebeket csinál mozgással, videóval, mindennel, hogy én azt hiszem, hogy itt a tervezésnél és a kivitelezésnél és a faszerkezeteknél itt egyenlőre most ami még talán úgy néz ki, hogy nagyon-nagyon messze van, és egyenlőre nem fogja kiváltani, ez valahol ennek az egésznek a szerkezete, a kivitelezése, a szerkezeti csomópontok, a statikai számítás, a hőtechnika, tehát valahol a designba sajnos nagyon előre haladt ez a dolog, a műszaki dolgokban egy kicsit kevésbé. Hát ugye erre szoktam én itt a végén azt mondani, hogy optimistán tekintsünk a világra, mert hát erre még rengeteg időnk van, tehát lehet, hogy még akár 3-4 hét is eltelik, mire ezeket a problémákat is megoldja. Úgyhogy 2-3 hét múlva én kíváncsi leszek, hogy miről lehet majd előadást tartani, és addig is én nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Úgyhogy ez nem arról akar szólni, ez a vége, hogy mifelé megyünk, hogy ez most itt rossz vagy jó, ez arról csak, hogy nekünk nagyon is képbe kell lenni. Tehát, hogy az, ami itt hallgatóknál, a könnyű szerkezetépítésnél, az építésnél, építőiparnál, én azt hiszem, hogy valahol itt a mérnöki, a szerkezeti dolog az, ami egy picit még esélyt ad arra, hogy hosszú távon mindenki el fog tudni helyezkedni. Én köszönöm a figyelmet, és én azt szeretném kérdezni, hogy egyenre visszhangzok, hogy van-e valakinek kérdése, vagy tudok-e bármiben ebben a témában segíteni. Köszönjük az előadást. Tényleg van-e kérdés, akkor még gyorsan ezt tegyétek föl. Esetleg nekem lenne kérdésem, hogy ezeknél a házaknál, ugye a belső klímája a házaknak is, illetve a penészedés jelentette gondot? Ugye ez egy jó kérdés. Az építőipari szabályozás az hát a szellőzésre vonatkozóan előír követelményeket. Én azt mondanám, hogy ma nem szabadna olyan családi házat építeni, amiben nincsen mesterséges szellőztetés. Ugye a rétegrendek, egy könnyű szerkezetes faháznak a felépítése alapvetően az úgy néz ki, mint egy hagyományos tetőszerkezet, mint tetőtérbeépítésnél. De mondjuk gipszkarton, párazárófólia, hőszigetelés, aztán valami tartószerkezet, meg burkolat. Tehát, hogy gyakorlatilag a legtöbb esetben, a legtöbb könnyű szerkezetes ház, hogyha ez most nem CLT, mert a CLT az nem feltétlenül, ott nincsenek meg ezek a párazáró fóliák, de a hagyományos vászszerkezetű épületek, vagy a kiselemes, vagy a nagy paneles épületeknél gyakorlatilag mindig van egy párazáró fólia a belső réteg után. Ez azt jelenti, hogy nem fog bepárásodni, viszont a szellőzésről gondoskodni kell, mert nem is tud a pára normálisan eltávozni a falszerkezeteken belül. Ez persze nagyjából hasonló egyébként, tehát ma egy téglaházban sem nagyon megy a falszerkezetekbe a pára. Tehát igazából én azt mondom, hogy és az ablakainkat nagyon leszigeteltük. Tehát hagyományos esetben ugye az ablakoknál azért a valamilyen fajta páramozgás és légmozgás mindig volt régen.
Ma az ablakok azok 100%-osan zárnak, bár vannak olyan ablakprofilok, ahol ugye így nyitom ki, akkor egy kicsit ott tud a levegő szellőzni. Tehát van ennek egy természetes folyamata is, de nem, egyre kevesebbet szellőztetünk. Főleg, hogyha elmegyünk itt az aktív házakba, meg a passzív házakba, meg a gyakorlatilag a mindenféle vezérelt, okos házakba, azok nem annyira szeretik azt, hogyha az emberek csak úgy összeviszonyítogatják az ablakokat. Tehát magyarul én azt mondom, hogy, és egyébként ezt a jogszabály is leírja, bár nem tartjuk be egyenlőre, hogy gépi szellőztetéseket kéne az épületeinkbe tenni. Tehát én erre azt tudom mondani, hogy nem, a mai házaknál nem veszélyes a gombásodás, párásodás, hogyha az rendes rétegrend van fölépítve, de igen, a levegőcsere az egyértelműen kérdés, és hogyha az emberek nem szellőztetnek, akkor pedig mindenképpen valami gépi szellőztetést kell megoldani. Rendben, köszönöm. Van még kérdés? Ha nincs, akkor köszönjük szépen, Péter, az előadást. Én is köszönöm szépen. Várom akkor majd valamilyen formában, hogy közzé tudjam tenni visszanézhetően is. És akkor további szép napot mindenkinek. Szervusz, sziasztok! Mindenkinek. Viszlát.